Térinformatika az Önkormányzatokért Alapítvány vezette konzorcium a Svájci Magyar Együttműködési Program 6. prioritási terület pályázati kiírásán táji értékeken alapuló fenntartható turizmus fejlesztése SH6/6 címmel sikeres pályázatot nyert. A pályázat keretében 2013. március 12-én egy terepbejárással egybekötött tájturisztikai bemutatót szerveztek a Svájci Programiroda, a Váti és az NFÜ képviselőinek, valamint az SH6/6 projekt konzorcium tagjainak részvételével és a helyi turisztikai szolgáltatók széles körének bevonásával. A helyszín a szolnoki feketevárosi Holtág volt. A rendezvényen Tóth Ferenc, a konzorcium vezetője beszélt a projekt céljáról. Az alkalom, ami miatt itt vagyunk, az tulajdonképpen egy svájci-magyar együttműködés, támogatású projekt egyik állomása. Nevezetesen arról szól, hogy egy olyan tájturizmuson alapuló turizmust és a turisztikai szolgáltatókat előtérbe helyező program megtervezése és kivitelezésében vagyunk benne, amely a Tisza régió Szolnoktól egészen az északi kozár, az északi részéig tart, illetve egy Tiszától elkülönülő a Cserhát vidéke, ugye az északi középhegység területén kapcsolódott a programba. 7 tájcentrum került kijelölésre. A 7 tájcentrum turisztikai táji értékeit tárjuk föl, és az helyi turisztikai szolgáltatókat szólítjuk meg aznak abból a célból, hogy a leendő turistákat, akiket mi vonzunk ezekbe a tájcentrumokba, ezekbe a turisztikai központokba, azokat a turisztikai szolgáltatók kézről kézre adva kellő felkészültséggel, információval és szakmai tudással hát érdekes programot tudjanak nekik szervezni. A bázisunk, amit most itt szimulálunk, tulajdonképpen egy ilyen fogadó állomás. Lényegében a vendégeink, illetve a projekt gazdái arra kíváncsiak, hogy egy kicsit egyértelműbb vizuális képet kapjanak, ami talán a papír munkától egy kicsit eltérő, hogy mi is az, ami adott esetben egy tájcentrumban megtalálható. A jelen helyszín az tulajdonképpen a Tisza Holtág, a Feketevárosi Holtág, és az körül lévő erdő, illetve az abban található értékeket célozza meg. Bodnár Mihály, a Tisza Táj Közalapítvány képviselője, konzorciumi tag, a Tisza szabályozásáról tartott előadást. Tipikusan alföldi folyóként hosszan kanyargott, óriási kanyarokat vetve a Tisza az Alföldön végig, és gyakorlatilag a 19. század közepétől, 1846-tól megindult egy folyó szabályozási folyamat, aminek az volt a lényege, hogy az eredeti hosszának alig több mint egyharmadára rövidítették a folyót a kanyarulatok átvágásával. Ennek az volt akkoriban a gazdasági célja, hogy a hosszan kanyargó Tisza folyó árvizei, ezek nagy területet leptek el mindig az Alföldön. Igaz, hogy sekély vize volt, és tehát szép lassan mindig vissza is húzódott. És ez a nagy területű víz, ez akadálya volt az akkoriban Európában konjunktúráját élő gabona termesztésnek, illetve gyakorlatilag a magyar Alföld járhatatlan volt, nem, az év nagy részében nem lehetett közlekedni. A kanyarok átvágásával, a gátak építésével óriási gabonatermőterületeket nyertek, és megnyílt az út a gabona szállítása elől, és a turizmus előtt is, hiszen tudtak közlekedni. Akkoriban majdnem egy-két évtizeddel a folyószabályozás után kezdődött el a vasút építés például az Alföldön. Puskásné Edit a Millér Panzió és Szabadidő Központ képviseletében volt jelen. A Millér Panzió a Millérnek a másik oldalán található. Hát röviden annyi, 8 szobánk van, plusz egy apartmanunk, 3 és 4 ágyas szobák vannak, mindegyik szoba fel van szerelve zuhanyzóval, WC-vel és televízióval.
egy hatalmas nagy zöld terület veszi körül a panziót, kettő focipályánk van, pingpongozni lehet nálunk, ilyen falusi tekepályánk van, ami, ahová, tehát nem ez az automata, hanem falusi tekepályánk van. Bográcsozásra van lehetőség, két olyan fedett helyünk van, ahol 30-40 fő kényelmesen le tud ülni. Zárt parkolónk van, és hát van egy nagy épületünk, ami 120 fő befogadására alkalmas, ahol itt esküvőket, nagy céges rendezvényeket lehet tartani. A vendégeknek lehetőségük volt kipróbálni a különböző turisztikai szolgáltatásokat. A rendezvénynek helyet adó milléri lovastanya lovaglási lehetőséget biztosított. Az udvaron felállított jurtában gasztró és kézműves termékek voltak kiállítva, a terepbejárás során megcsodálhatták a természeti környezet gazdagságát.